Számtalan videót láttam már a TikTokon a dubai csokoládéról. Csoki imádóként muszáj volt elkészítenem. Ugyan a tésztát nagyon nehezen Pestről szereztem be, de megvan az összes hozzávaló. Ha érdekel, hogy sikerült a dubai csokoládém, kérlek tarts velem. Amit vásároltam tészta, az minimálisan már meg volt pirítva, viszont a videón ezt a tésztát jól át kellett pirítani, én pirítottam rajta még egy keveset. Nyári szünet van, így a kisfiam minden ilyen munkából kiveszi a részét. A csokoládéhoz az alapanyag körülbelül 5000 forintba került. Így kimondva, hogy 5000 forint, igen, drága ez a csokoládé. Az elkészítést próbáltam részletesen bemutatni, de gondolom rengeteg hasonló videót láttatok már. Ettem már sok finom csokoládét, de ez valami mennyei, és ezt komolyan mondom. Ha tetszett ez a kis tartalom, kérlek nyomj egy szívet.